Az én nevem Ibis Madár, 975-ös a kódom, atlantiszi egyiptomi beavatott spirituális tanácsadó, gyógyító, tisztánlátó médium, avatár vagyok. Eszközökként használom a kristálykoponyát, ugye, mint gyógyító eszközt, idegrendszeri panaszoknál, meg mindenféle energetikai gondnál, a Merkabával együtt. Itt vannak a kristályok is, ezzel energetizálok, illetve az ankokkal földelek, és tarókártyából mondok jövendőt. Ez egy egyiptomi atlantiszi tarókártya, ebből szoktam nagyjából dátumra mondani, időt, ami témákban én tudok segíteni minden kedves betelefonálónak, az a szerelem, a munka, a pénz, a hitelekkel kapcsolatos dolgok, hogy meg szabad egy hitelt lépni, nem szabad egy hitelt lépni házasságban, gyermekvállalásban, pontos időpontokban, életcél és életfeladat rámutatásában. Ezekben a témákban nagyon szívesen mindenkinek bármiben tudok segíteni, illetve, ami nagyon fontos, az égiektől kapott tudásom által tökéletesen le tudom közvetíteni a krisztusi bőségenergiát, ami pénzenergiát, egészségbeli bőséget és lelkibeli bőséget fog hozni mindenki számára, mint már köztudott, hogy ha nincs egészségünk, akkor pénzt se tudjuk tökéletesen generálni, illetve ha nincs párunk, akivel megosztjuk, akkor mit sem ér a pénz. Viszont elsőképpen úgy közvetítem, hogy mivel a mai nehéz világban mindenkinek anyagi gondja van, ezért először is a pénzenergia, majd egészségbeli és lelkibeli bőségként közvetítem le az égi teremtőnek a bőségenergiáját, illetve a földanyaival rögtön materializálunk, tehát anyagá öntöm ezt az energiát. Ez 4 nap alatt általában be szokott épülni egy csakraenergia aurarendszerbe, fizikális testbe, és utána fizikálisan 1 héten belül, 3 napon belül kinek egyénileg hozza meg a várt sikert. Akár egy lottónyeremény által, akár egy váratlan fordulat által, akár egy új munkahely által. Tehát ezekben tudok mindenki számára tökéletes módon segíteni.